Hát akkor nyomjuk meg bármelyik billentyűt az indításhoz. Na. És akkor mindjárt, ha úgy gondolja a játék is, akkor betöltés. És akkor tudjuk folytatni. Én eléggé el vagyok maradva a küldikkel, mert sem a komolyabb varázslatok nincsenek még meg. Ó, igen. Na szóval... Ja, itt hagytam abba. Mellékküldiztem, tehát a főküldetés szálhoz direkt nem nyúltam. Hú, várjunk, be kell tölteni a játéknak, jó. Oké. És azt vettem észre egyébként mindenkinél, nem csak nálam, hogy Roxfordban, vagy Roxfordban nincsen gond, de Roxmordsban van probléma. Van probléma az FPS számmal. Úgyhogy reméljük, hogy nem lesz gond. Na nézzük. Csináljuk a főküldetés szálat, mert van belőle bőven. Igen, Weasleyvel kéne, vagy a Weasley professzorral kéne találkozni, de a szükség szobáját is ki kéne oldani, szóval álljunk neki. Oké. Térképre vissza. Térkép. Roxford térkép. Na várjunk, te most engem hova vezetsz? Világtérkép. Visszavezetsz a Roxfordba, oké, én ezt értem. Ja, oda. Aha, várjunk, akkor kattintsunk oda, és a legközelebbi itt van. Hello Blaze, hello, 1000 éve. 1000 éve. Mizu. Végtelen, hello Csonti, hello. Végtelenül örülök neki, hogy nézzétek meg. Gépi fordítás is olyan pontos, mint az óramű. Nagyon jó. Végtelenül örülök neki, hogy van. Mindenkinek könnyebbé teszi. Nekem is, mert nem kell bajlódnom a fordítással. Amúgy se sokat bajlódtam. És tökéletesen értek így mindent. Úgyhogy... Jaj, de annyira jó ez a játék, úristen. Úgyhogy... De legalább kapott egy olyan játékot, ez a történet, amilyet megérdemel. Pillanat, ezt meg kell néznem. Várjunk, ez melyik? Akkor ez már megvolt. Jó. Szia Fanni, hello. Na, akkor futás kifelé. Akit esetleg érdekel a felirat, hogy hol lelhető fel, annak mondanám, hogy a felkiáltójel felirat parancsal megtaláljátok. Köszi. Mármint a linket. Oké, 13 lépés, valahol itt lesz. Itt kezdjük el. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor.
Na nézzük. Jaj, és hogy telik a szombatotok? Meséljetek. Kíváncsian várom, hogy kinek hogy telik. Én meg ugye, hát kedvem volt játszani a játékkal, újfent. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Oh, okay. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Az igen. Na jó. Oké, megvan. Hello, Viktor, jól vagyok, jól vagyok. Cast Evanesco on those chairs. Excellent work. Wow. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Okay. Where in Merlin's name is that elf? Revelio. Is that... Te mi vagy? Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Jó, hát keressük. Dear me. Ez az eltüntető varázslat, ezt tetszik. Revelio. Oh, looty loot. Jó, hát akkor... Jó, hát akkor kezdjük. Accio. Azaz. Természetesen soha, nem. Soha nem keresnék semmilyen tárgyat, meg nem lootolnám szét magam. Nem. Ti is tudjátok, hogy ilyen nem következne be. Egy kávét azért megiszunk. Tök jó. Szegény. Tényleg a kávé. Ugye, Blaze? Én tudom. Igen, szoktam mondani, hogy esküszöm, hogy rosszban sántikálok, vagy mi. ezek a páncélok, ezek jó pofák. Meg úgy általában az egész játék jó pofa. Nem kérdezek semmit, nem. Nem teszem fel a kérdést, hogy ez mit keres itt. Ez nagyon jól néz ki. Júj, lampionok. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Hát igen.
Oké. What was that? Was that a golden stitch? Accio. Perhaps you should summon your wits and find out. Ja, hogy átbújni kell. Jó, akkor ezt egy kicsit kijjebb kell húzni. Oké, mehetünk is. Hopp. Na, már megint valami leválasztó. Nem tudom, mit csinálja ezt egyébként. Agyérgörcsöt kapok tőle, de hát ilyen dolgok előfordulnak itt. Ezt hogy? Na várjuk. Ja, megvan! Ó, hát értem. Gyere csak, de ne keresztbe, be, légy szíves. És beáll keresztbe. Ó, Istenem, ezt csak én lehetek. Nem már! Most ez komoly. Mondtam már, hogy kiszúrtam magammal? Eltörtem a játékot, igen. Egyből. Na, gyerünk, azaz! Menni fog, told, ügyes vagy. Úristen, megvan. Gyerünk! Azaz, Na, még egy picit, mindjárt megvan, megoldjuk. Csak a szőnyeg a probléma. Menj már! Ez az, oké. Úristen. Megoldottam. Nehéz szülés volt, de sikeres. De figyeljetek, hát nem is én lennék, hogyha nem törném el a játékot. És mondjátok azt, hogyha nem így van. Oké. Na, próbáljuk meg még egyszer, hát ha el tudom törni még egyszer a játékot. Hello, Weekly Excitement. Úristen, még mindig nehéz kiolvasnom a nevedet. Hello. Na várjatok. Tehát ott tartottunk volt. Oké. Körbe. Egyre jobban megy. Hát az, hogy eltörjem a játékot, az tök... Nem tudom, mit csinálja ezt, de megőrülök. Valami mindig leválasztódik, és nem tudom mi. Én egy kicsit körbenéznék a helyedben. Loot! Loot! Várjatok, loot. Körbe. Hát máset csinálok, tessék, akkor egy kis zene. Na, figyelj ide, komám. Te nagyon... Úgyse fogok tudni itt felugrani. Ja, valahogy tudtam. Béna. Levioso. Accio. Na gyere. Levioso. Protego. Rossz gombokat nyomok, de ne is törődjetek vele. És te ott fogsz maradni? Hát jó. Egyébként ezen próbálkozom. De nem bírok beugrani! Fanni, van egy olvas shell file a mappában, amit letöltesz. Mindent nagyon szépen el fog neked magyarázni. Na várjatok. De nehogy már ne tudjál felugrani, te szerencsétlen. Na. Akkor is megoldom. Oké, állj meg. Nincs mit.
Most komolyan nem fogsz beugrani? Hát én a helyedbe simán beugranék, de most így komolyan. Na várjatok, mert itt valami nem gömbölyű. Én akarom rossz helyen próbálni? Itt kéne beugrani, nem? Mert én arra gondoltam, hogy esetleg itt. Arra gondoltam, hogy esetleg itt. De a másik oldal is. Én próbálom rosszul. Ja, akkor jó. Sejtettem, csak gondoltam, hogy... Tehát ez a szokásos hülye kérdés, tudod? Hülye kérdés, hülye válasz. Na nézzük. Akkor törjük el még egyszer. Na, menni fog. Ne már. Eddig egyik próbám se jó. Nem baj. Ne törődj semmivel, gondolkozunk. Na nézzük, hogyha én azt el akarom érni, azt hogy tenném? I hope that house elf can find us in here. Azt a zsákot akarom. Én azt látom, hogy a zsákot akarom. Az, hogy érem el, azt még nem tudom, de azt nagyon. És itt az akaromon van a hangsúly, nem az, hogy szeretném. Ó, itt is van valami. Itt mindenhol van minden, basszus. Nem akartam megtalálni a manót. Nem áll, basszus. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. Együtt fedeztük fel ezt a szobát. Nem akarom tudni hogyan. Nem akarom tudni a részleteket, meg végképp nem, Weasley professzor. Deke, would you be so kind? Of course, És hát ugye tudjátok, mi a neve a... The room of requirement will always be equipped for the seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Arra koncentráljak, amire szükségem van. Oké, zsákpénz. Koncentráljunk, fiúk, lányok. Ki mit szeretne? Hűha. Ez nem az, amire gondoltam. És most képzeljétek el, hogyha az összes így egybe, egy kupacba így visszaesne.
I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Hát, a loot az bukott. Fene essen bele. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Okay. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Na, taníts meg. Na, kezdődik megint. Very good. Okay. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. Tomások és Where can I tekercsék. find the resources I need? While resources such okay. as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. Kopácsolást lent. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Na nézzük. Oké. Szerintem ide lesz. Oké, először is T, és szükségem van erre. Ez pedig oda megy. Jó, na nézzük. Wow. Oh. Oké, botanikus állomás kell még. Csak a színt megváltoztatjuk, mert szerintem... Szerintem ez passzolna leginkább. Oké. Próbáljuk meg még egyszer. Ezt még szoknom kell nekem. Oda már nem tudod helyezni, jó? Valahova. Ott jó volt, ott jó. Mi? Hát kell lenni elégnek. Jó, akkor forgassuk inkább. Hogy tudom forgatni? Így, oké.
Elérte az ilyen... Most nem tudom letenni. Beítal állomás költségvetése. Ja, nem jót akarok letenni. Várjatok, baj van. Kis tudományos bájital. Igen, botanikus bájit, az megint más. Ja, jó, akkor én ezzel meg vagyok. Jaj, te hülye vagyok. Úristen. Nem szól senki. Látjátok, milyenek vagytok? Nem szóltok rám. Hogy itt próbálkozok a lehetetlennel. Oké. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Nyomjad, már mehet is. Már mehet is. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Ne becsüljed alá a meglátásait. Jó, oké, köszönöm. Köszi. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Oké. Nagyon jó, megvan a 16-os szint. Jó. Oké. Nyomjad. Na. Jó. Jó, taníts meg. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Köszi, van elég. Igen. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Nyisd meg a küldetésnaplót. Jó, nézzük, mit kéne. Majd ezt is megnézzük. Belső építészet. Ez kell nekem. Na szóval... Varázsolj 5 darab falidíszt és 5 darab padlódíszt. Jó. Tehát akkor egyes. Falidísz. Művészeti alkotás. Rohadt jó. Négy. Még kell egy 5. Oké, akkor ezek a díszek megvannak, és már csak padlódísz kell. Padlódísz. Wow. Nem engeded? Te a másikat odaengedted. Most ezt miért nem? Nem engedi. Nem már. Ez így nagyon szar. Nézzétek meg. Azt arrébb engedte. És ezt meg nem engedi. Ó.
Jó. Jó legyen. Tedd oda mellé. Még egy darab valami kell. Good work. Shall we move on? Na, meg vagyunk. Jöhet a I've következő. conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The Alterációval. altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Hűha. Na hát már ismét egy... Oké, ez is megvan. Altering. Just aim your wand. Any conjured item and perform the altering spell to customize it. Egy tárgy színének megváltoztatása, jó legyen, akkor változtassuk meg a színét. Oké, és egy tárgy méretének módosítása, ezt mondjuk nem értem, de jó legyen. Hát ez nem az volt, amit kért ezek szerint. Tárgy méretének a megváltoztatását változtassuk meg. Hello Salieri, hello hello! Ha, legyen ez. Ez tök jó. Nicely done. Now you're ready for Okay, something a let's see your little buffer. more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the altering. Oké. Wow. Na jó, hát ez menő. Jó, legyen ez. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deep. Egy kis Sims, igen, igen, igen. Of course, Professor Weasley. Professor Weasley. De nagyon menő. Magic some years ago. Deke thinks you can enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. De rohadt jól néz ki. Na gyere, Deke. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course.
what sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. Quite a difference. Hello, Of course, Novitki. you Hello, needn't hello. keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Az Indeed. biztos, hogy tele van No matter lehetőségekkel. how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Oké, még egy terem? Oké. Hello. Csak nem bírtad ki, hogy ne folytasd. Nem, Novitki, ez az én An bajom even is. bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. Több helyre van If you'd like to szükség. customize Igen, the mindjárt space csináljuk further, a you can use these spell cards. helyet, You'll hogy find lányokat more is of them tudjunk both hozni. inside and outside Érted? the space. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Használd bölcsen. Én olyan bölcsen fogom. Excellent. Oké, akkor legyen a... De hogy nézhet ez ki ennyire jól? Úristen! Na nézzük, akkor most az egészet átszabom. Bocsi, fiúk, lányok, hát innentől elvesztettetek kicsit. Én nem a képet akarom. Kit érdekel a kép? Ez az. Úristen. Kész, kész. Oké, na, Mizu. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Actually, perhaps another time. Majd legközelebb. Na nézzük. Ez a szobor tetszik, ez maradhat, a többi nem érdekel. Nézzük a másik oldalt. Ha. Jó, hát ezt más hangulatúnak kell csinálni, tehát ez így nem marad. Én ezt már látom. Hát hogy néz már ki? Jézus. Kész. Nesze neked, gótika. Most ez, ha az egész falat megváltoztatom ilyen gótikusra, az hogy fog kinézni? Hadd nézzem. Aha. Ez inkább maradjon így. A mennyezet az oké. Ott az ott mit csinál fönt? Na várjatok. Az ott. Az ott mi? Az nyámat csinál ott fönn. Kész. Tehát fiúk, lányok, amint látjátok, ez rohadt jó. Nekem baromira tetszik, úgyhogy...
Tesztrászobor, hadd nézzem. Hát ez menő. Jó, hát figyeljetek, itt bármennyit lehet szimszezni. Igazából ez nagyon jól néz ki. Úristen. Jó, az menő. Na, folytassuk a küldiket, mert ez így nem mehet tovább. Soha többet nem fogok ide visszatalálni, azt tuti. Soha többet. Mindig eltévedek a Roxfordban, állandó jelleggel. Na. Akarom csinálni tovább a fülküldiket, mert az nagyon kéne. Nem akarom megkérdezni, hogy te ott mit csinálsz. Oké, ellenkező irányú futás. Oi, can you help me? Biztos, hogy nem segítek. Felejtsd el, hogy én segítek neked. Revelio. Confringo. Nem jó rá. Levioso. Jó, hagyjuk. Az a baj, nem tudom, hogy melyik feladványhoz melyik varázslata jó. Az ám a fő bajom. De szerintem más is így van bele. I was hoping to see you. Remélted, hogy találkozunk? You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Na. Hát akkor nézzük meg, hogy mi fog történni a könyvvel. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. To think it was beneath us all this time. Egyébként fiúk, lányok, én nekem végtelenül tetszik, hogy ennyire kiszámíthatatlan a történet. Mert eléggé kiszámíthatatlan. De kíváncsi vagyok a ti véleményetekre, nektek hogy tetszik?
Looks promising. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Nagyon menő. If only you were here to see this. Sorozatadaptációt, igen. Szeretném-e? Érdekes Hello, lenne. Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? Függe. You, my young friend. See now why you needed to return to the book? Tényleg? Az I lenne a also see why you fordítása a refer to this room Fignek? as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Hát hogy ne néznénk meg? Hát persze, hogy megnézzük. Na nézzük, hol van. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful
And do not tell anyone where you're going. Oké. Na figyeljetek, most mondhatnám, hogy tisztában vagyok vele, hogy hol van az a torony, de nem. Csak kíváncsi voltam, hogy mi lesz, hogyha erre a válasz lehetőségre nyomok. Az zárva van. Ja, mert innen jöttem fel. Oké. Oké, akkor tipli.